Ne kamerázzál, mert azt is szét. Ja. Oké, mindjárt ott vagyok. Hello. Oké, a mai nap úgy kezdődik, hogy el kell menjek pár dolgot megvásárolni. Igazából Tamás barátomnak segítek. Utána pedig Szegedre viszem anyukámat, mert megy vissza ő is Budapestre, utána rövidesen megy vissza Angliába. Úgyhogy, ja, igyekeznem kell. Ha koszos a kezed, akkor azt jelenti, hogy valamit csináltál is. Igazából szaladgálnom kellett A-ból B-be, C-ből D-be, aztán vissza A-ba, úgyhogy hány óra van most? 10 óra 22 van, és mondhatni, hogy most készen vagyok. Ez reggel 9 óra óta. Úgyhogy, ja, most már indulhatunk Szegedre. Megérkeztünk hátam mögött itt az állomás. Van némi csomagunk. Mehetünk? Igen, mehetünk. Nagy nehezen megtaláltuk a liftet. Ettől jobban nem is lehet eldugni egy liftet. Ki van táblázva, apukám? Hol? Amottam, de nyomra van egy föl. Ah. Ez egy komoly lift. De izgi, ez olyan, mintha utaznánk. Pedig nem utazunk. Sehova, még most. De már meg volt nyomva. Majdnem fölmaradtam a vonaton. Bye bye! Hova megyünk most? Hát most meg kell majd letetni Szofi babát. Szerintem menjünk be az Árkádba, eszik. És mi is eszünk, aztán iszunk, menjünk haza. És aztán menjünk haza. Tök durva, hogy ennyi emelet van a kijelzőn. És csak két emelet van az egész épületben. Egy. Ja, egy. Újabb fejlemények vannak, az a helyzet, hogy egyikünk se hozott pénztárcát. Tehát, várjátok, támadt egy ötletem. Remélem beválik. Hello Gabó, bocs az zavarásért. Azt akarom kérdezni, hogy tudnál-e hitelezni nekem egy kis pénzt? És én nem hoztunk magunkkal a pénztárcát is. Az ügy. Hello Feri, dolgozol? Akkor tártalan. Ez van. Jó, hogy Évi is ott hagyta a pénztárcáját, mert hogyha csak én hagytam volna ott a pénztárcámat, akkor iszonyatos égi katasztrófa lett volna. Évi még soha így nem legalább hagyta otthon a pénztárcáját, most először, mert tegnap más használta a babatáskáját. Így legalább
most nem tört össze a világ. De összetört. Hazaértünk, Évi gyorsan megeteti Sofit, és utána megyünk és megetetjük saját magunkat is. Gondolkoztam, hogy ez a délelőtti eset, tudjátok azt, hogy nem vittük el a pénztárcát, ha ez nem Magyarországon történik meg, hanem New Yorkban, vagy Angliában, vagy valahol máshogy a világon, ahol történetesen nem feltétlenül kell, hogy nálad legyen a pénztárcád. Mennyivel könnyebb lenne, hogyha a telefonoddal lehetne fizetni, mert ilyen esetekben tényleg nagyon jól jön ez. Most viszont meg kellett essem Sofit, mert már nagyon-nagyon-nagyon nyűgös. Íz lett a kajcsi majcsi? Íz lett? Finom volt? Ha? Finom volt? Tudom, hogy jó volt. Ahogy nő Sofi, egyre nehezebb etetni, nem tudom, hogy miért. Csak félig kapja be a kanalat, vagy igazából minden más sokkal jobban érdekli, mint hogy a kanálra figyeljen, vagy a kajájára figyeljen. Remélem, hogy ez hamar kinövöd. Minden egyes kanál az egy ilyen cél táblaszerűség, hogy betalálja a szájába. Gyere csak! Gyere! Sup! Sup! Mi van ott? Kamera? Jó, majd nem rázdok föl, mert aztán kijön belőled a kajcsi. Ott a kamera, integesen. Integesen nézőknek, hogy sziasztok! Köszönjük szépen, hogy ma is néztétek a vlogot! Sziasztok! Ja, köszönöm szépen, hogy velem tartottatok, illetve velünk tartottatok. Találkozunk holnap. Egyébként az a fagy, amit az előbb láttatok, az itt egy gombóc volt. Esküszöm, hogy egy gombócot kértem. Tehát, illetve nem egy gombóc, hanem egy adag fagyi.